Sziasztok! Ebben a videóban egy belga búzasör elkészítése kapcsán fogjuk részletesen megnézni, hogy mit tud ez a Kegland Brewzilla sörfőző automata, abból is a legújabb generáció, a 4.1-es. Azért érdekes ez a gép, mert sok tulajdonságban többet tud, többet nyújt, mint a jelenleg kapható hasonló méretű otthoni automaták jelentős többsége, sőt van olyan képessége, amiben szerintem egyedülálló a hasonló gépek között. Ezeket a tulajdonságait, amivel kiemelkedik a mezőnyből, ezeket fogjuk megnézni a videó első részében. A videó második részében pedig részletesen lépésről lépésre megmutatom, hogy hogy készítem el vele az első belga búzasörömet, mármint nekem nem az első, de ezzel a géppel az első lesz. Ennek kapcsán a valódi felhasználás során fogom tudni jól megmutatni, hogy hogy is működik. Tartsatok velem ma is! Nemrég volt egy videóm, amiben a Vevor 35 literes sörfőző automatáját mutattam be, és abban a videóban elmondtam, hogy azért a 100 000 forint körüli árért, amiért az gyakorlatilag most a legolcsóbb szerintem a piacon az ilyen 35 literes automaták közül, azért egy nagyon jó árérték arányt képvisel, nem rossz minőség. Azonban már abban a videóban is említettem, hogy létezik olyan, ami, hogyha valaki többet tud rászánni, több pénzt tud rászánni, akkor viszont a funkció kínálatban egy jóval magasabb szintet is meg tudhat kapni, hát akkor is már erre a gépre gondoltam. Sok mindenben persze ez is ugyanolyan, mint a többi gép, például a működési elvét tekintve ezek az automaták mind ugyanúgy működnek, hogy ugye van ez a külső tulajdonképpen főző edény, aminek a belsejében, ez mindegyiknél így van egy ilyen kivehető belső edény, ebbe a belső edénybe kell tenni a malátát, ennek az alja is lyukacsos, már itt van egy különbség a többihez képest a Brewzillánál, aminek itt már ennek az oldala is lyukacsos, így egy nagyobb felületen tud keresztül folyni rajta a folyadék, egy nagyobb áramlási sebességgel tulajdonképpen nagyobb folyadékáramlást tudunk elérni. Szóval a lényeg, hogy ebbe a belső edénybe tesszük bele a malátát, és a gép pedig egy csövön keresztül ugye felszívja folyamatosan a folyadékot az edény aljáról, elszívja, és ezen a csövön keresztül folyamatosan rászívja itt a belső edényben lévő malátának a tetejére, és így a folyadék azt folyamatosan átjárva, ugye jól átmossa, jól ki tudja mosni belőle a cukorrá alakuló keményítőt, és hát ugye mindegyik valamilyen módon programozható, valamilyen módon beállítható az, hogy milyen hőmérsékleten tartsa és mennyi ideig tartsa azon a hőmérsékleten a keringtetett folyadékot. Ennél sincs másképp, de azért majd a részleteknél látni fogjátok, hogy ez mennyivel többet nyújt. Abban például különbözik, ami egyből itt kívülről látszik is, hogy ez a csöve, amin keresztül alulról felszívja a folyadékot, ez egy ilyen átlátszó polikarbonát anyagból van, ez a Brewzillánál is csak a legújabb, a 4.1-es generációnál van már így. Hogy ennek mi az értelme? Hát az, hogy amikor feltöltött folyadékkal, akkor innen erről a hozzáadott ráragasztható ilyen mércés matricáról le lehet olvasni, illetve hát ennél fogva be lehet állítani a folyadék mennyiséget. Amikor nem megy a szivattyú, akkor ugye a folyadék mennyiség visszaáll és mutatja a berendezésben lévő folyadék szintet. És hogyha láttál már hasonló berendezést, még az is feltűnhet, hogy ennek a csőnek az alsó kifolyási pontja és maga a csap is a főzőedénynek, ami eddig tart, annak a szintje az alsó vonala alatt van. Az ilyen gépek jelentős többségénél, szinte mindegyiknél a csap is, meg ennek a csőnek a kifolyási pontja is itt található a főzőedényben. Hogyha itt a főzőedény alja fölött van a csap, akkor ugye nem tudod az összes folyadékot leereszteni belőle, mert a csap szintje alatti rész az benne marad, akkor így billegtetni kell, meg ilyesmi, meg ugye a
vevoros automatán is láthattátok, ide bevágom a képet annak a belsejéről, hogy itt a főzőedény belsejében van az elszívási pontja ennek a csőnek, és így tulajdonképpen nem a teljes folyadék mennyiséget keringteti, hanem mindig alatta marad valamennyi, nyilván az is összekeveredik, de mégsem olyan teljes a keringtetés. Ennél viszont, hogyha belenézünk itt a belsejébe, ugye se a csap, se a csőnek a belső oldala nem látszik, hiszen azok nem itt a tartály belsejéből oldalra nyílnak, hanem egyetlen egy nyílást látunk, ott középen, a tartály közepén ott folyik le a folyadék, és ráadásul olyan ez a tartálynak az alja, így most a felvételen nem biztos, hogy látszik, hogy egy nagyon kicsit ilyen íves, oda középre lejt, és ezért oda az összes folyadék be tud folyni, és itt középen folyik be, itt egyből a szivattyú onnan középről szívja be, és onnan tudja nyomni ugye felfelé a csőbe, de hogyha annak a tetején fönt a csapot elzárjuk, akkor a szivattyút még akár arra is tudjuk használni, hogy a csapon nyomassuk kifelé a folyadékot, de természetesen ott lefolyik gravitációsan is. Szóval a lényeg, hogy ez itt ennyivel okosabban van megoldva, hogy mivel a tartály közepén szívja el, nem pedig az oldalán följebb az aljától, ezért így mindig a teljes folyadékmennyiséget le tudjuk ereszteni, illetve mindig a teljes folyadékmennyiséget keringteti, és harmadrészt pedig ide könnyebb hozzáférni is, hogyha esetleg a szivattyú eltömődne és tisztítani kellene, ami a másikaknál is előfordulhat, csak ezt sokkal könnyebb így hozzáférve megtisztítani, ha szükséges. Abban hasonlít a többire, hogy ugye ennek a kivehető belső edényének az alja lyukacsos, azt már mondtam, hogy ennek itt oldalt is, tehát ez egy nagyobb folyadékáramlást tud biztosítani, de amiben viszont többet nyújt, az, hogy ehhez van még egy plusz ilyen lyukacsos alj, ami ilyen kis lábakon állva 1,5 centire az edény alja fölött tulajdonképpen egy plusz szűrőrétegként funkcionál, és ezáltal ugye, mivel az edény alja lyukacsos, meg ez is, két szűrőréteg van a szivattyú és a maláta között, így még jobban nem csak egy lyukacsos rész, hanem 2 fogja tudni megakadályozni, hogy a szivattyú beszívja a maláta szemcséket, és így az eldugulhasson, és ami meg még egy plusz extra, és ez nem az alapcsomagnak nem része, de pluszban megvető hozzá, az ez a hőterelő lemez, vagy nem tudom pontosan, hogy kellene magyarul hívni. A lényeg, hogy ez és egy ilyen rozsdamentes acél lemez, amit ide ennek az alsó szűrőlemeznek az aljára lehet felszerelni, pontosan úgy van kiképezve, hogy ide illeszkedjen, hát ott itt a lábak keresztül mennek, megvan a lábaknak a helye, a közepén van egy lyuk, ahol ezzel a csavarral ide lehet rögzíteni, és hogy ennek mi az értelme. Ugye az történik, hogy itt ebben a belső edényben benne van a maláta, és azon keresztül a tetejére szivattyúzott folyadék folyamatosan megy lefelé, folyamatosan szívódik rajta keresztül, és ez a teljes alja ugye lyukacsos, viszont az a folyadék, amit középtájon folyik lefelé, az egyből ugye itt a közepén lévő lyukon keresztül a szivattyú egyből el is szívja, és nem találkozik tulajdonképpen a fűtőszálak hőjével. A fűtőszálak azok itt vannak körben az alja alatt, és hogyha ugye egyből itt középen le is szívódik a folyadék, akkor aznak nincs ideje felmelegedni, nincs ideje átvenni a fűtőszálak hőjét. Viszont, hogyha ez ez a lemez ide van szerelve az alsó szűrőlemez alá, akkor az történik, hogy ami itt fölülről szívódik lefelé, és itt középtájon átmegy a szűrőlemezen, az itt egyből nem tud lemenni ugye középen, a szivattyú nem tudja beszívni, hiszen gyakorlatilag csak itt a legszélén van nyitott rész. Tehát mi történik? Ami ott középen leáramlik, az itt kénytelen így oldalra, ugye valamelyik oldalra
elfolyni, és itt a legszélén fog tudni visszafordulni, és itt alatta is van még ugye néhány milliméter hely, itt alul fog itt megint csak visszafelé végigfolyni, és úgy fog lemenni középen, tehát egyszer itt elmegy erre, aztán itt a lemez szélénél visszafordulva elfolyik arra, tehát sokkal több ideje van, hogy itt alulról a fűtőszál hőjét átvegye, és ezáltal sokkal hatékonyabban fog melegedni benne a folyadék. Ami még más gyártók hasonló berendezéseihez képest extra, az az, hogy ez is rendelkezik több más gyártógépéhez hasonlóan ilyen fedélleszorító füllel. Ezt én nem szereltem fel, mert ugye igazából magához a sörfőzéshez alapesetben az üvegfedőnek a leszorítására nincsen szükség, azt elég csak itt simán rátenni. Viszont ehhez a berendezéshez a Kegland kínál egyrészt ilyen magasító egységet, amivel meg lehet növelni a térfogatát, és ezáltal nagyobb mennyiségű sört is lehet benne egyszerre készíteni, meg létezik hozzá olyan fedél is, amivel tulajdonképpen pálinka főzővé vagy hát lepárló berendezéssé lehet alakítani, és ezt a magasítót is, meg magát a lepárló fedelet is viszont szorosan rá kell rögzíteni, és ahhoz már szükség van ezekre a leszorítókra, viszont nem biztos, hogy mindegyiket pontosan ugyanolyan erővel kell leszorítani, és ezért fontos, hogy ez állítható legyen, és ezt már a 4.1-es generációnál állíthatóra készítették el, állítható, hogy milyen erővel szorítsa le azt a fedelet, amit éppen, vagy azt a kiegészítőt, amit éppen használsz rajta. Az mindegyiknél így működik, hogy ezt a belső edényt, ugye amikor a cefrézési folyamat végére értél, akkor ki lehet belőle emelni, és fel lehet így akasztani, hogy le tudjon folyni a malátából, ki tudjon folyni a folyadék, illetve hát utána a máslásnál így a tetejére rá lehessen merni ugye még a plusz folyadékot, és azáltal még átmosni a malátát. Viszont ennél a Bruzilla generációnál már nem csak itt alul, hanem itt középmagasságban is vannak ilyen akasztófülek. Ez igazából két szempontból is előnyös. Az egyik az, hogyha egy kisebb mennyiségű 10 literes főzetnél valójában elég, nem kell feltétlenül teljesen kiemelni ahhoz, hogy le tudjon folyni a teljes folyadék, mert ugye nem ér el odáig a folyadék szint, már ekkor is kiemelted belőle, és így ugye nem kell olyan magasra önteni például a máslóvizet, viszont nagyobb mennyiségnél is előnyös, mert nem kell feltétlenül egyszerre a még teljesen nedvességgel teli malátával töltött belső edényt teljesen fölemelni, hanem először elég csak így középmagasságig kiemelni, megvárni, hogy lefolyjon, amennyi le tud, és utána egy következő lépésben teljesen kiemelni. Szóval ez a két lépcsős ilyen akasztó rendszer, ez is igazából több szempontból megkönnyíti az ember dolgát. Ez a gép abból a szempontból is egyedülálló, vagy legalábbis nagyon kevesek közé tartozik, amelyeknél a szivattyú áramlási sebességét nem csak, vagy legfőképpen nem ezzel a szeleppel lehet szabályozni, ezzel is lehet, de valójában ezzel felesleges, ugyanis magában a készüléknek a menüjében szabályozható a szivattyúnak a munkaciklusa, tulajdonképpen az, hogy az idő mennyi százalékában menjen és mennyi százalékában nem, ezáltal tulajdonképpen a folyadék áramlási sebességet lehet szabályozni a menüből, és nem kell mechanikusan a szelep elzárásával. És ha ez még minden nem lenne elég, akkor ezután jön még csak az, ami szerintem a leginkább kiemeli ezt a gépet a többi ilyen otthoni sörfőzőautomata közül, az pedig a Keglandnak a saját RAPT elnevezésű tulajdonképpeni vezérlési rendszere, ami nem csak ennek a gépnek a vezérlőegységét foglalja magába, hanem például az előző videómban, amiben a hűtőszekrényből készítettem az erjesztőkabint, ott már mutattam a hűtést és a fűtést is vezérlő hőmérséklet vezérlő egységet, az is ugyanerre ennek a rendszernek a része. Az igazi
feature az, hogy ez is, meg például az a hőmérséklet vezérlő egység is a Wi-Fi hálózatodra csatlakozva egy telefonos, illetve számítógépes alkalmazásból is vezérelhető, sőt a programozását sem kell itt megtenni magán a készüléken, innen is lehet vezérelni, majd ezt mutatni fogom, a hőmérsékletet, az időtartamot és a szivattyút lehet innen is vezérelni, de az igazán részletes és az igazán kifinomult vezérlést azt úgy lehet elérni, hogy vagy a számítógépen, vagy a telefonos alkalmazásban el lehet készíteni egy nagyon-nagyon részletes programot, és azt utána a Wi-Fi-n keresztül rá lehet tölteni a gépre, és utána azt a programot lehet elindítani, sőt ez visszafelé is működik olyan módon, hogy például push üzenetet tud küldeni a telefonodra, akkor például, amikor mondjuk eljön a komló berakásának az ideje, úgyhogy ez szerintem baromi jó. Meg az alkalmazáson keresztül folyamatosan lehet más csinálni. Ha elindítod a programot, és akkor mit tudom én, másfél-két órán keresztül tudsz más csinálni, és akár az alkalmazáson keresztül távolról is figyelemmel lehet kísérni, hogy hol tart a folyamat, éppen milyen hőmérséklet van, éppen milyen fázisban van a gép. Ezt a programozást meg a beállításokat részletesen ebben a videóban nem fogom megmutatni, mert az igazából megér egy külön videót, azzal majd egy másik videóban fogok foglalkozni, de igazából szerintem az eddig elmondottak mellett ez az, ami igazán kiemeli ezt a berendezést az összes többi közül. És ez ad lehetőséget arra is, hogy ugye ez egy Bluetooth és Wi-Fi képes vezérlőegység, hogy például külső hőmérőt is lehessen hozzá csatlakoztatni, ugyanis a Keglannak van direkt ilyen külső hőmérője is, amivel még pontosabban lehet a folyamat során a maláta belső hőmérsékletét monitorozni, mert ugyanis ennek a gépnek, ugye mindegyik ilyen gépnek a saját hőmérője az valahol az alján található, a fűtőszál közelében, és hát ugye ebből adódóan az a hőmérséklet, amit az a hőmérő mutat, az nem egyezik meg itt bent a belső edény közepében lévő a maláta belső hőmérsékletével, holott nekünk az a cél, hogy ennek a malátaágynak a hőmérsékletét tartsuk egy bizonyos hőfokon, de ugye azt az ott lent elhelyezett hőmérővel hát nem igazán lehet pontosan kontrollálni. Ezzel viszont meg tudjuk csinálni azt, hogy ugye amikor beletesszük a malátát, akkor ezt a tetejére rá kell tenni ezt a szűrőlemezt, ez azért fontos, hogyha esetleg a folyadékszint túlfolyna, akkor a túlfolyt folyadékban ne legyenek malátaszemcsék, ugye ez a tetejére rátett szűrőlemez megakadályozza, hogy a maláta felússzon a folyadék tetejére, és ennek a hőmérőnek, ami ezzel a vezérlőegységgel Bluetooth-os kapcsolatban van folyamatosan, és itt a vezérlőegységen be lehet állítani, hogy a saját hőmérőjét, vagy ennek a hőmérőnek az értékét vegye alapul, amikor vezérli a fűtőszálat, és hogyha beállítod, hogy ezt vegye alapul, akkor ezt ide ennek a felső lemeznek a tetején keresztül beleszúrva, ugye ez pontosan a maláta közepében lesz, és ott fogja érzékelni a hőmérsékletet, és a vezérlőegység pedig ennek a jele alapján fogja működtetni a fűtőszálat, tehát így valójában pontosan a maláta belsejében lévő hőmérséklet az, amit a megadott hőmérsékleten fogunk tudni tartani. Azért ez sem akármi, én nem tudom, hogy nem tudok róla, hogy más gyártó berendezése ezt tudná, ezáltal tényleg sokkal pontosabban, ténylegesen ott azt a hőmérsékletet tudjuk tartani, amit valójában akarunk. Az ilyen automaták többségének itt lent alul szokott lenni a vezérlőegysége, ennek viszont itt fönt van, hát ugye ez több szempontból is előnyös, leginkább azért, mert így közelebb van az embernek a szeméhez, amivel nézni akarja, és nem ott lent kell lehajolva nézni a kijelzőt, és ráadásul ez még azt is tudja, hogy itt van egy ilyen állítási lehetőség, és akkor ezzel ennek a dőlésszögét is be lehet állítani, és akkor így tulajdonképpen pont
pont a megfelelő szögben áll, hogy pont jól lehessen látni. Hát ez azért szerintem tök jó. Na nem tudom, hogy kihagytam-e valamit a fontos tulajdonságai közül. Szerintem talán nem. Amit még nem mondtam, hogy gyárilag ehhez is adnak egy ilyen hűtőspirált, ami baromi jó, mert nagyon megkönnyíti a hűtést. Ezt majd a főzés során látni fogjátok, hogy mennyire egyszerű egy ilyennel megoldani a kész sörlének a hűtését. Úgyhogy végre kezdődjön a főzés. Nos, akkor először az alapanyagok előkészítése, a gabona roppantása. Én mostanában a Hopline-nál szoktam vásárolni, mert nagyon sokféle termék van náluk, jók az árak, és ráadásul komplett sörfőző csomagokat lehet náluk rendelni, ez is például az. Ez úgy néz ki, hogy ugye van egy általuk készített recept, ami egyébként a Brewfatterről le is tölthető, Mátyus Tamás készítette, és egyrészt ugye ezt így kinyomtatva adják a rendeléshez, amin rajta van az szükséges alapanyag, meg a teljes folyamat, a cefrézési hőfokok, meg a forralási idők, meg minden. Oké, nyilván ezt te is a Brewfatterről ki tudod nyomtatni, de valójában így nem kell ezzel se foglalkozni, tehát itt erről ugye kompletten az egészet meg is lehet csinálni, és ráadásul az adott recepthez, ez egy 20-21 liter készsörhöz való recept, minden összetevőt tartalmaz is, ugye mivel ez egy belga búzasör, ezért ilyen extra alapanyagok is kellenek hozzá, hogy például keserű narancshéj és édes narancshéj, plusz koriandermag, és látod, ezt is így előre a megfelelő mennyiségben így szépen lecsomagolva tartalmazza a csomag. Ezeket most félreteszem, mert ezek majd ugye a komlóforralás során a komlóval együtt kellenek. Ugye a komló is a megfelelő mennyiségben, illetve hát ez egy kicsit több, de ugye a szükséges mennyiségben ilyen vákuumozva van hozzá. Ez azért nagyon jó, ez a vákuumcsomagolt megoldás, mert így a frissességét teljesen jól megőrzi. És egyébként általában a sörfőző csomag receptjeiknél, vagy hát a receptcsomagoknál választani is lehet, hogy szokványos szárított, vagy ilyen folyékony élesztőt veszel a csomaghoz. Én most ehhez ezt a folyékonyat választottam, kipróbáljuk, hogy mennyivel lesz ettől másabb. Abba, hogy most a folyékony meg a száraz között mi a különbség, meg ilyesmi, abban most ebbe a videóban nem fogunk belemenni, az élesztők, az megint egy külön téma. Arról is majd egyszer lesz arról is még egy videó, már fel van írva a füzetkémbe, hogy ugye arról is csináljak. És akkor itt van a háromféle gabona, 2 kiló viking búza, 1,5 kiló pilzeni, és 1,25 kg búzapehely, és látod azt is, hogy mindenből egy kicsit több van, tehát még csak véletlenül se kevesebbet mérnek, szerintem ez is tök jó, ez korrekt. Ugye a búzapelyhet nem kell roppantani, a Hopline-nál már persze eleve roppantva is kérheted a malátát. Ja, berakom a linket, hogy ha esetleg érdekel, nézzétek meg ti is a shopot, meg amúgy náluk a Bruzilla is kapható, ők az egyik olyan bolt Magyarországon, ahol a Kegland cuccok kaphatók, szóval a linkjük a leírásban. Na, a lényeg, hogy náluk is kérheted roppantva a gabonákat, és akkor tökéletesen előkészítve kapod, de én azért nem úgy szoktam, mert általában én 2-3 sörre való alapanyagot veszek egyszerre, és igazság szerint az aromáit jobban megőrzi, jobban eláll a gabona, hogyha így egészben van. Úgyhogy ha mondjuk egy sörre valót veszel, akkor nyugodtan kérheted roppantva, és akkor egyből megcsinálod. Én inkább vettem, de már jó pár évvel ezelőtt egy ilyen roppantót, és akkor ezzel megcsinálom magamnak. Ez úgy működik, hogy egy ilyen akus csavarozóval ezt a tengelyét meghajtva a benne lévő 2 ilyen henger közül, látod, az egyik az forog, és akkor ez így átküldi a 2 henger között a malátát, ami egy ilyen körülbelül ilyen 1 mm-es vastagságúra összenyomódik, és ezáltal így darabokra roppan. Ez azért jó, mert így a
az árpamalátának a héja nem darálódik. Tehát ugye egy darálón ledarálnád a malátát, akkor maga a maláta héj is nagyon apróra, lisztszerűre ledarálódna, és úgy nem tudná kifejteni azt a hatását, mint hogyha egybe marad, a héj egybe maradva lazítja a gabonát, nem tömörödik össze nagyon a brúzillában, azáltal, mert hogy a héj egészben van benne, és az így tulajdonképpen helyet tart, és így jobban át tudja járni a folyadék, mint hogyha nagyon lisztes lenne és nagyon összetömörödne. Szóval a roppantás azért fontos, hogy megőrizzük a árpamalátának a héját egészben, mivel ennek a főzetnek több mint 2/3 búza, aminek nincs héja, ezért összetömörödne, hiszen csak ennek a 1,5 kilónyi árpamalátának van héja, ezért ebben pluszban még rizshéjat fogunk adni, ami ugyanezt a célt szolgálja, mint az árpamalátának a héja, csak mivel a búzának nincs, ezért ehhez pluszban érdemes adni, de ezt majd később. Most gyorsan átnyomjuk ezt a búzát meg az árpát a roppantón. Na és itt látszik, hogy a malátának a héja így egybe van, legalábbis nem nagyon aprózódott el. Na, nagyjából összekeverve, majd még a brúzillában a vízzel is összekeverjük. A recept 18 liter vízzel indul, ennyi a cefrézővíz, ezt bele is öntöttem. Itt mutatja is, ugye ezt mondtam, hogy jó ez a cső, mert innen leolvasható. Egyébként persze természetesen ki is mérheted. Az elején úgy kell felragasztani a matricát, hogy pontosan megfelelő mennyiségű vizet mérsz bele, és akkor ahhoz igazítva ragasztod fel, és akkor utána pontos lesz. És itt mutatja is a kijelző, hogy 35 fokos ilyen langyos vizet hoztam bele, 45 fokos az első hőlépcső, ha jól emlékszem, a telefonon már elkészítettem korábban a programot, mutatom is az alkalmazást. Azt mondtam, hogy a részletes programozásról majd egy következő videó fog szólni, most csak megmutatom, ugye eleve nem tudom mennyire látszik most így, hogy színes a kijelző, és akkor az aktuális hőmérsékletet is mutatja, ahogy hány százalékos teljesítménnyel fog üzemelni a fűtőszál, itt van a target, tehát a célhőmérsékletbe van állítva, a szivattyúnak a teljesítménye be van állítva. Ez azért van, mert már betöltöttem az elkészített programot. Itt van egyébként az alkalmazásban a Bruzilla meg a controller, az most offline, mert nincsen bekapcsolva, és itt a Bruzillára rákapcsolva. Ugye itt mutatja is, hogy rákapcsolódott már az itthoni wifi hálózatra, a telefonom is ugyanazon a hálózaton van, és akkor egyből itt már mutatja is az aktuális hőmérsékletet, meg hogy most jelen pillanatban program még nincs elindítva. De egyébként itt az alkalmazásban a profilok, a saját profilok között itt van már a Belgian Vit, amit korábban elkészítettem, és itt vannak részletesen a hőlépcsők, az első az egy 45 fokos, 10 perces, és így tovább a többi. Ezeket a lépéseket külön-külön be lehet programozni, meg még mindegyik lépcsőhöz értesítést is be lehet állítani. Ide az elsőhöz az van beállítva, hogy 45 foknál szóljon, mert akkor kell majd beletenni a malátát, akkor küld majd egy értesítést. És akkor ilyenkor ezt a programot, amit már rátöltöttem a Bruzillára, innen az alkalmazásból is a play gombbal el lehet indítani, vagy mivel már az van most ide behívva, itt is a play gombbal el lehet indítani, úgyhogy be is nyomom, és akkor elkezdi a fűtést, most első körben 45 fokig, aztán jön majd bele a maláta. Meg persze a rizshéj, ugye mivel a búzának nincs héja, ahogy már korábban mondtam, ahhoz, hogy ne tömörödjön nagyon össze a
gépbe, ahhoz rizshéjat is teszünk hozzá, mondjuk egy, nem tudom, egy 1,5 litert legalább, úgyhogy bele küldöm felét, aztán a malátának is mondjuk felét, összekeverjük. Azért érdemes összekeverni, hogy teljesen el lehessen kerülni az ilyen száraz csomók kialakulását, hogy nehogy ilyen száraz részek maradjanak a gabonába, hanem teljesen átjárja a víz. Na. Még egy kis rizs. Ilyenkor kell rátenni ezt a fedőlemezt a tetejére, és akkor ez csak a saját súlyánál fogva leszorítja annyira a gabonát, hogy az ne tudjon felúszni a szivattyú miatt, a túlfolyás esetén ne tudjon feljönni a tetejére. Oké. Fedő. A szivattyúnak a csöve. Ja igen, és hát ugye, ahogy mondtam, egy külső hőmérőt akarunk hozzá használni, úgy is van beállítva a Bruzilla, hogy ennek a hőmérőnek a jelét vegye és azt vegye alapul, amikor az be van kapcsolva, úgyhogy ezt most először bele kell küldeni ide annak a kis fedélnek a középső lyukán keresztül. Na és itt látszik is a kijelzőn, hogy el van indítva a Belgian WIT, tehát a belga búza program. A jelenleg a külső hőmérőnek a hőmérséklete 45,8, ugye 45 fok a célhőmérsékletünk, a beépített hőmérő 45,2-t mutat. A pumpa folyamatosan megy, úgyhogy szépen most tartjuk a hőmérsékletet, és 10 perc az első fázis. És itt a receptről az érdekesség kedvéért elmondom a többi hőntartási fázist is, ez mind bent van a programban, tehát nekem nem kell innentől kezdve ezt már manuálisan átállítgatnom, hanem innentől kezdve majd a végén, amikor ki kell venni a malátát, tehát a szűrésnél fog szólni a gép. Tehát most a 45 fokos 10 perc után jön egy 50 fokos 10 perc, egy 58 fokos 10 perc, egy 66 fokos 45 perc, ez a fő cefrézési fázis, és a legvégén egy 5 perces 78 fokos kicefrézés, és akkor ennek a végén fog majd szólni a gép, hogy lehet jönni szűrni, úgyhogy addig hadd dolgozzon itt magában. Aztán végül is ez egyik ilyen leszorítót mégiscsak felszereltem, mert erre pont jól ide lehet akasztani a külső hőmérőt, és akkor az itt nincs útban, és akkor azt még megmutatom, hogy itt az is látszik, látod, ahogy megy a program, hogy még 7,5 perc van vissza ebből a fázisból, utána fogja elkezdeni a következő hőlépcsőre való melegítést. És egy kevés ingadozást megenged, nyilván egy picit alá tud menni, aztán majd mindjárt bekapcsol a fűtés, és akkor így nagyjából a beállított 45 fok körül tartja néhány tizeddel. És be lehet állítani a kijelzőt, látod, hogy ilyen grafikus formában jelenítse meg a hőmérsékletet és az időt egy ilyen grafikonon, és akkor így pedig az egész folyamatot ilyen grafikus formában is figyelemmel lehet kísérni. Hát van, akinek ez jobban bejön. Na hát a programba eljutottunk odáig, hogy most jön a szűrés.
ki kell vennünk a belső edényt. Először kiveszem ezt a hőmérőt, mert most már nem fog kelleni, a forralásnál már jó lesz a belső hőmérőjét is használni. De ez nagyon szuper, hogy tényleg ugye ezáltal ténylegesen a malátaágy belsejében lévő hőmérséklet az, ami alapján a gép szabályoz. Szerintem ezt érdemes már megvenni hozzá, ez egy olyan 15-6 ezer forint pluszban ez a kis hőmérő, de nagyon sokat javít tulajdonképpen a működésnek a pontosságán. És nem arról van szó, hogy ez enélkül rosszabb lenne, mint a másik sörfőző automaták, hiszen azoknak is az aljában van, hanem ez egyszerűen azoknál pontosabb tud lenni azáltal, hogy van egy ilyen kiegészítő hőmérője. Na, a lényeg, hogy ezt a csövet ki kell venni a folyadékból, hogy lemenjen benne a folyadékszint. Látod? Most eddig van a cuccba. Jaj. És akkor ezt itt kinyitva ez a cső ugye eltávolítható. És akkor van egy ilyen fogantyú hozzá, azt ide beakasztva ki lehet emelni. Először csak így félútig. Nehéz, mint a fene, mert ugye bent van az 5 kilónyi maláta, meg még rengeteg nedvesség. Ugye azért az elején, ahogy mondtam, jó is, hogy van középen is egy ilyen akasztó, mert így, amíg ilyen baromi nehéz, addig csak idáig kell kihúzni. És akkor most megvárjuk, hogy lefolyjon belőle, aztán majd hozom a másló vizet, közben már melegszik a tűzhelyen. És közben meg már elkezdtem előkészíteni a fermzillát, mert ebből fogunk erjeszteni, a részletes bemutatója majd egy következő videóban. 10 liter víz kell, a 18 liter cefrézővíz után 10 liter máslóvíz kell, ezt is 78-80 fokra felmelegítve. És ide a tetejére rámerjük, hogy ez is még átfolyjon rajta, ezáltal a maradék cukrot is kimossuk a malátából. No, egy negyed óra alatt kellőképpen kicsöpögött, olyan 23 liter lett majdnem, ami lefolyt, hát a forralás alatt még ebből egy kevés lejön. Most ezt ide leveszem. Ezt a nedves malátát, ezt a tyúkoknak szoktam adni, nagyon szeretik. Most jön a forralás, ami azt jelenti, hogy tovább indítjuk a brúzillát, aki most 100%-os teljesítménnyel elkezdi melegíteni, és egészen 100 fokig felnyomja, és amikor 100 fokot eléri, akkor megint szól, és akkor kell először beletennünk majd a komlót, aztán a koriandert, azt egy mozsárba fogom megtörni frissen, és a legvégén, a forralás legvégén a kétféle narancshéjat, amíg viszont felforr, addig rárakom az üvegfedőt, mert úgy gyorsabban melegszik, a forralás alatt viszont a fedőt nem kell rajta tartani, hogy tudjon párologni. Na, és most, hogy elérte a 100 fokot, levesszük a fedőt, és akkor ide
Kimértem a 15 g magnum komlót, ugye hát ez egy búzasör, ebbe igazából nem kell sok komló, a keserűség szinte semmi nem szükséges, úgyhogy ennyi bőven elég lesz, ennyi van a receptben írva. És akkor ebbe a Hop Spiderbe, ilyen komló forraló szűrőbe teszem be, ebben a legegyszerűbb, mert utána nem kell szűrögetni, hanem csak ezzel együtt ki lehet majd venni. És akkor ez így összesen fél óra a forralás, ez rövidebb, mint általában a szokásos. A komló maga fél órán keresztül bent lesz, és addig előkészítem a koriander magot, amit majd csak az utolsó 10 percre kell beletenni. Még itt a forralás legvégén, másfél perc van vissza, annyit megteszek, hogy visszarakom ezt a csövet, és csak egy fél percre beindítom a szivattyút, méghozzá azért, mert itt ebben a csőben, ugye végig a forralás alatt itt át ez a sörlé, ez nem vett részt a forralásba, érezni is, hogy ugye teljesen lehűlt, ez tulajdonképpen most nincsen fertőtlenítve, hiszen már kihűlt, és azt akarom, hogy összekeveredjem a forró sörlével, és így tulajdonképpen nem lesz semmi olyan része a sörlének, ami nem vett részt a forralásban, és amikor beleeresztjük az erjesztőbe, akkor esetleg problémát okozna, hiszen ez már itt áll ugye egy órája körülbelül kihűlve, úgyhogy most annyit megteszek, hogy ezt a csövet ide visszarakom, ezt a csapot rányitom, és a szivattyút csak egy nagyon kicsit járatom. Kész. Ennyi elég is. A lényeg csak az volt, hogy ugye ebbe a csőbe, ami volt lehűlt sörlé, az is bekerüljön a többihez, és most azért sípol, mert mutatja, hogy kész, vége van a főzésnek, lejárt a teljes program. Most jön a hűtés, ezt a spirált fogjuk erre használni, ez is tartozik a brózillának, de előbb ezt ki kell venni belőle. Lecsurgatjuk, hogy ne vesszen semmi kárba, aztán jöhet a hűtőspirál. Ezt úgy kell, hogy ugye az egyik felére rá kell csatlakoztatni a hideg vizet, a másik felén pedig el kell vezetni a meleget, amit alul van az alsó, ahol alul kezdődik, arra kell a hideget csatlakoztatni, így, hogy forrón beleteszem, ugye így a forró sörlé fertőtleníti magát, ezt a spirált is, és akkor így a meleget azt pedig elvezetem ide a kertbe. Na, megnyitottam a slagot, és itt látszik is, hogy már jön a víz, csak még egy kicsit levegős a slag. Mindjárt a levegőt kidolgozza magából, és akkor nem nyitottam meg teljesen, csak egy ilyen 1/3 állásba körülbelül. És akkor itt a hőmérsékletet közben látjuk is. Hát ezt a spirált, ezt így érdemes mozgatni néha benne, hogy ezáltal összekeverjük, és így gyorsabban hűl.
itt érződik is, hogy teljesen forró a kifelé jövő víz, tehát nagyon hatékonyan hűti, hiszen hogyha felforrósodik, az azt jelenti, hogy nagyon sok hőt átvesz a sörléből. És hát ilyenkor a cél az a lehető leggyorsabban 30 fok alá, ilyen 25 fok közelébe hűteni a sörlét, hiszen ugye ilyen 80 fok fölött nem fertőződik be, de 50 fok alatt már problémája lehet, hogy itt a külvilágból beszed különböző vadélesztőket, vagy baktériumokat, vagy bármit. Úgyhogy nagyon fontos, hogy a lehető leghamarabb lehűtsük arra a hőmérsékletre, ahogy majd bekerül az erjesztőbe. Az ilyen spirálos hűtés azért nagyon jó. Én régebben egy fazekat beraktam egy nagy dézsá hideg vízbe, és úgy hűtöttem le, de hát úgy nagyon sok ideig tartott. Így viszont, nézd meg, most nem tudom, 2-3 perccel kezdtem a hűtést, már 64 foknál tartunk. Nyilván, ahogy megy lefelé a hőmérséklet lassul, de mit tudom én, kb. Egy negyed óra alatt így simán le lehet hűteni, tehát sokkal gyorsabb, sokkal hatékonyabb is, és így teljesen steril, hiszen ugye a víz az a spirálban fut, a spirál meg a forró sörlé által fertőtlenítve van, szóval így tök jó a dolog. Na, 25 fok. Először mérünk egy ballingot, a csapot és a csapra tett csövet is lefertőtlenítettem. Na, azt mondja, hogy 12, az nekünk nagyon jó, a színe szerintem nagyon szép, és akkor most jön az, hogy ide teszem alá a fermzillet, és beleengedjük az egészet, sőt, mivel ugye ez is ki volt fertőtlenítve, ezt is nyugodtan vele lehet önteni. Hogyha így egy kicsit ilyenkor csobog, az nem olyan nagy baj, mert úgyis szeretnénk egy kis oxigénnel dúsítani az élesztővel való beoltás miatt, és ahogy mondtam, én most ehhez egy folyékony élesztőt használok, ezt a Yeast Flow Wheat in a Minute, ez direkt búzasörhöz való, ezt is lehetett választani a Hopline belga búza sör csomaghoz, így egy kicsit drágább, de elvileg a folyékony élesztővel egy kicsit jobb lesz, meglátjuk. A folyékony élesztőhöz vannak praktikák, hogy hogyan érdemes előkészíteni, de én most nem fogok ezzel szórakozni, hanem a legegyszerűbb megoldást választom, és egyszerűen így felráztam, már néhány órája kivettem a hűtőből, felmelegedett szobahőmérsékletűre, és egyszerűen csak hozzáöntöm. És így most jól el is keveredik. Nos, ha nem is minden vonatkozásban, de alapszinten az alapfunkciók tekintetében láthattátok, hogy mit tud és hogy működik a Brewzilla. Nekem is ez volt vele az első főzésem, én nagyon elégedett vagyok vele, hozzáteszem, hogy még a színes kijelzőt kifejezetten imádom is, de ez valójában részletkérdés. Az sokkal fontosabb, hogy mennyire jól működik, mennyire könnyen használható, mennyire remek az, hogy a telefonos applikációban elkészített programot elindíthatod, és utána szól, amikor be kell rakni a komlót, meg ilyenek. Nekem ez nagyon tetszik. Úgyhogy ennél sokkal több minden is majd ki fog derülni róla, hiszen lesznek még videók
hiszen ezentúl ezt fogom használni, ahol más szegmenseit is kipróbáljuk. A lényeg, hogy így elsőre nekem nagyon bevált, én nagyon tudom ajánlani, hogyha van egy kicsit több pénzed, tudsz rá szánni egy ilyen sörfőző automatára egy kicsit többet, akkor szerintem ezt érdemes választani. Ahogy mondtam, a Hopline, ahol meg lehet vásárolni, linkje a leírásban. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra. Hogyha igen, akkor kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, hiszen jönnek még hasonló videók a jövőben is, például a folytatás, hiszen ez a Fermzilla, ami most így majdnem megtelt, megy be az erjesztőkabinba, de az már egy következő videó, amiben a Fermzillát be fogom mutatni, a Fermzilla alapfunkcióit, meg az erjesztést bent a Fermzillával az erjesztőkabinban. Tartsatok velem majd akkor is, addig pedig sziasztok! I'm riding that blue